véget törik, sima jobb. Helyezkedj, jobb 13, 30. Nincsen semmi. Jó van, ijeszgetsz engem öreg embert. Na, van. Figyelsz nagyon rá, felkiáltójel, tiszteljük meg! 50, bal 2 gumiból, jobb 2.33 bukkal és gumi! Itt a jobb 2.33 bukkal és gumi! 3, felkiáltójel, sima bal, Nagyon jól érezzük magunkat, nem voltunk még ezeken a pályákon, még Bence sem igazán bent ezen a pályán. Volt némi műszaki problémánk, nem értek annyira én az autónak a dolgához, de egy ilyen futómű leszakadt valami, tehát elég problémás volt, de a szerviz megoldotta, elég sok nézőt is láttunk, korrekt az egész rendezés, legalábbis nekünk itt belülről. Még egy karika van hátra az egészből, szeretné teljesíteni ezt a futamot, eredmény nem számít, de nem vagyunk rossz egyébként. A máink az nagyon tetszik a hosszúsága miatt, a navigátori feladatokat is így már könnyebben látni. A másik meg az furcsa, mert szűk nagyon, tehát ott meg nagyon, nagyon figyelős a dolog, inkább úgy gondolom. De jól érezzük rajta magunkat. Van még tartalékunk bőven, de nem akarjuk hajszolni ezt a dolgot. Jobb 55, 50 és bal 34 gumi. Menj már mellette valahogy, Dudája. Ez az. Nagyon boldog vagyok, hogy itt vagyunk, nagyon tetszettek a pályák. Eredmény az nem lett a legjobb, de nagyon élveztük. Az volt a lényeg szerintem. Itt van a célban az autó, Egerben ez nem sikerült, úgyhogy örülünk. Először egy kicsit féltem tőle, de aztán nagyon élveztük, nagyon jó volt. Szerintem eddig, amit mentem ORB3-ba, ezek voltak a legjobb gyorsaságok. Nagyon élveztük. Egy kisebb hibánk volt, eltört egy stabilizátor, de azon kívül tökéletes volt. Minden egyes része most nagyon ott volt. Komoly feladat mind a két ember részéről. Egy olyan furcsaság jött itt össze, hogy a srácom, a fiam már itt volt a szervizparkban, és a Bence apukája vigyázott rá, meg mondtam, hogy vigyázzak akkor a Bencére, mi együtt megyünk. Nehéz feladat volt egyébként, nem voltunk még ezen a pályán, nagyon jól éreztük magunkat. Bence már elmondta előttem, amit kellett, már a jövőt tervezzük, szeretnénk a jövőre Rally 3-ba menni, így együtt teljes évet próbálnám meg összehozni, ha sikerülne. És nagyon szeretném, hogy a rendezéssel vannak itt megjegyeznék egy pár dolgot, még gyorsan elmondanék, nagyon jók voltak az etapok, nem volt szűk az idő. Tehát Salgon annyi szabálysértést elkövettünk, hogy hihetetlen, még jó, hogy nem büntettek, megérte itt. Azért volt annyi idő, hogy nyugodtan tudtunk közlekedni, az emberek nem azt mondták, hogy a rallisok felforgatják a várost, hanem tényleg normálisan mentünk, integettek, teljesen korrekt volt. Úgyhogy ezt nagyon kiemelném egyébként, ami nekem nagyon tetszett így a versenyen közben meg kívül is.